kérdés az, hogy melyik könyvével azonosítaná magát leginkább, vagy azonosul leginkább, vagy pedig melyik könyvének melyik szereplőjével tud leginkább azonosulni. Similar to myself, I'm not sure. I mean, I think the thing about Midnight's Children is that it's a novel which had its origin in my own childhood. But of course, the great difference is that my childhood was quite happy and relatively uneventful. And Salim, the narrator of Midnight's Children, has a childhood that is very full of events and not that happy. But at the same time, he lives in my house and he goes to my school, and some of the people who were my friends, there are versions of them who become his friends. And so in that sense, I feel very close to that childhood world of Salim in Midnight's Children. But of course, as he grows up, his life becomes very, very different from mine, and it becomes less similar. But I suppose the book that I feel very particularly fond of is Haroun and the Sea of Stories, partly because it's my other Kashmiri novel. I mean, even though the story, the world in that is not called Kashmir because it's a fairy tale world, but it clearly is a fairy tale version of Kashmir. And also because it's a book I wrote for my son. You know, it's a very particular problem to write a book for one reader. Nos, ami olyan szereplőt illet, akivel valóban azonosulni tudok, tehát rám hasonlít, azt nem úgy tudnék mondani, de talán az éjfél gyermekeit azért érdemes megemlíteni, mert ennek a könyvnek az eredete valóban az én gyermekkoromban nyúlik vissza. Azon a különbséggel, hogy a könyv főszerep, hogy az én gyermekkorom az viszonylag boldog volt, és általában eseménytelen, míg a könyv főszereplőjének, Salimnak az élete pedig eseménydús és nem annyira boldog, de mégiscsak ugyanabban az iskolában jár, ugyanabban a házban lakik, a barátai azok olyan figurák, akik az én barátaim voltak annak idején. Persze, amikor Salim felnő, akkor azért egészen más az élete, mint az enyém. Ami pedig a könyveket illeti, Haroun és a mesék tengere, az talán azért érdekes, mert szintén Kashmirban játszódik. Bár nem Kashmirnak hívják a környezetet, hiszen ez egy mesevilág, egy elképzelt mesevilág, de mégiscsak ugyanoda repít minket vissza. I think, well, I'm happy to say that the one reader liked it. And afterwards, I came to feel that many of the children's books that I think of as the best children's books had also been written for very specific readers. Ami ennek a könyvnek a másik különlegessége, amiért nagyon szeretem, az az, hogy ezt a fiamnak írtam, és mindig nagyon nehéz egy könyvet egy embernek írni, de nekem mondanom, hogy ennek az olvasónak nagyon tetszett ez a könyv, és hát azért meghatározza egy könyvnek a sorsát, hogy fogadja. You know, Alice in Wonderland was written for Alice. It was written for Alice Little. Például Alice Csodaországban című regényt Alice-nak, Alice Little-nek írták. And Winnie the Pooh was written for Christopher Robin Milne. Winnie the Pooh, Christopher Robin Milne-nek írták. And you know, Peter Pan was written for the 5 Llewellyn Davis boys. A Pán Pétert a Llewellyn Davis fiúknak írták. So maybe there's a secret here. If you can actually find a way of pleasing one child, it has a more general application. Úgyhogy valószínűleg ebben van egy ilyen titok, hogyha az ember jót tud tenni egy könyv megírásával egy gyermeknek, vagy boldogá tud tenni egy gyermeket, akkor ez meghatározza a könyv sorsát és sikerét. And I would like to return to the issue of post-colonial literature for a good question. Do you share many contemporary Indian authors' view that the term itself is degrading? The term itself is degrading. Tehát osztja, bocsánat, nagyon jó. Okay, thanks. Maga a post-colonial term is degrading. Ja, igen. Tehát, hogy a kérdés az, hogy egyébként osztja azok nézetét, akik azt mondják, hogy maga ez a kifejezés a posztkolonializmus elterjedett. I don't have such a strong feeling about it, but I don't think about it as often enough to feel that strongly about it. Nem gondolkodom a kérdésre, nem gondolkodom ezen elég gyakran ahhoz, hogy határozott elképzeléseim legyenek ezzel kapcsolatban. I mean, in general, I resist being put into boxes. És általánosságban elutasítom azt, hogy skatujázzanak. Every time somebody suggests that I belong in a particular box, I immediately
make great efforts to be in a different one. Amikor valaki azt veszi fel, hogy én egy adott skatujába tartozom, akkor rögtön erőfeszítéseket teszek annak érdekében, hogy egy másikba tartozok. And I say in the Indian context anyway, it just really feels irrelevant almost now. You know, it's just such a long time ago. If you, I mean, at least in my generation, yes, I was growing up in the immediate aftermath of the British rule, you know. But if I talk about younger writers, you've got writers in their 30s and 40s now, I think it has really no impact on them at all. They're quite other issues that they think about. Viszont természetesen Indiában ez a kérdés gyakorlatilag már irrelevánsá vált, mint ahogy elmondtam. Persze én, amikor megszülettem, nyilvánvalóan a brit uralom megszűnése után közvetlenül volt, de olyan írótársak, akik a 30-as, 40-es éveiket tapossák, az ő esetükben ez gyakorlatilag már semmit nem mond, és teljesen irreleváns. I mean, the great post-colonial legacy of the British to India is the English language. And that is a colossal gift. Ami a nagy posztkoloniális öröksége a briteknek Indiában, az maga az angol nyelv használata, és ez valóban egy kolosszális ajándék. There are other things that people have grudgingly begun to accept that the British left behind that were valuable, such as the railway system, the roads, the civil service, the constitution, democracy, you know, small things. És hát egyre inkább, egyre szélesebb körben Indiában kezdik elismerni, hogy a britek által odahozott vagy otthagyott dolgok, tehát a britek öröksége közül több olyan is van, ami jó önmagában. Ilyenek például a vasút, az utak, a közszolgáltatások, az alkotmány, a demokrácia és más hasonló kisebb apróságok. People noticed that the Indian constitution, which the British very seriously helped to write, allows for an elected head of state. I mean, the president of India, who is the figurehead, is nevertheless, you know, not a hereditary figure. And it suggested that maybe England itself could learn something from that. Az indiai alkotmány például a kokáért, aminek egyébként a megírásában a britek jelentős szerepet vállaltak, az lehetővé teszi, sőt előírja, hogy az államfő az egy választott személy legyen, és nem pedig egy örökletes funkció. Úgyhogy talán e tekintetben a briteknek is van még mit tanulni a saját mi alkotmányunkban. But really, on the whole, it just feels over to be the subject. You know, I mean, I just think it's and as I say, the great legacy is English as a language, which allows now a generation of Indian writers to express themselves in all sorts of different ways. Úgyhogy összességében még egyszer azt kell mondanom, hogy ez a kérdés ez már elült, vagy elavult. A nagy-nagy örökség, ami a britektől ott maradt Indiában, az az angol nyelv tudása, az angol nyelv használata, ami írók egész generációi számára teszi lehetővé, hogy kifejezzék magukat. And one of the benefits of English inside India is that the people who belong to what you might call the novel reading class. That's to say, let's say the class of people who have been educated at university, which in India is about 100 million people. That is found everywhere in the country. So that English language novels can be read by Indians from everywhere in India. Whereas people writing in the vernacular languages are often trapped inside regionality. You know, so Bengali writers are only really read in Bengal, or Tamil writers in Tamil-speaking parts of India in the south. English goes everywhere. És ez azért, ha belegondolnak, egy nagyon nagy ajándék, hiszen hogyha csak a könyvolvasó vagy regényolvasó osztályra gondolunk Indiába, mondjuk azt, hogy azok, akik mondjuk egyetemen vagy felsőfokú végzettséggel rendelkeznek, és ez Indiában így mellékesen mintegy 100 millió ember, ezek az emberek Indiában az egész ország területén vannak, és az, hogy angolul olvashatnak, ez lehetővé teszi számukra, hogy egyként hozzáférjenek ezekhez a művekhez, míg hogyha a regionalitás határok közé szorítaná őket, akkor ez nehezebb lenne. Például ugye a bengáli nyelven írva valaki, azt leginkább csak Bengálban olvasnák, vagy a tamil nyelven íródott művekre ugyanez igaz.